Hát akkor menjen ez a dal hatalmas szeretettel, csak is én tőlem a Doritól. Az én cikének, és ő szeretne kedveskedni, a drága szép férjének, az Dolikának, és ezzel a dallal szeretnék kifejezni azt, hogy mennyire szereti, és egy könnyű szabadulást kíván neki. Gyere haza, drága szép férjem, mert szeretlek téged, ezzel a dallal üzenem neked. Az én cike mondja. Apoi de vlada Zolika ezt megbánod. Apoi de vlada a családot, itt hagytad te a családot. Ja Istenem, mit csinálja? Apoi de vla Isten töltsed a napokat, de vla szabadítsa az uramat. Apoi de vla szabadítsa a Zolika. Hogy a Zoli mondja, egyszer megsegít a jó Isten. Én cike hazamegyek, itt te hozzá. Ha ide hazamegyek, itt te hozzá. Gyere Markó fiam, a mindenem, de vla neki adom az életet. Hajj meg Markó fiam, az életem, de vla neki adom az életet. A Zolika mondja speciál. Hajj, mert egyszer megsegít a jó Isten, de boldog ember lesz belőle.